Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit itt a legújabb videóban, ami a sorozatunk harmadik beástam volna magam. Igen, magad beástam magad, amelyen Brat Moon volt. Nem azért ástam be magamat, mert Nem, Blood Moon volt magad. Herobrine hangokat is hallottunk. Igen, de Blood Moon is volt. Vagy van magor. Megnézem. Ez csak egy dirt hang volt. Ha láttátok volna, hogy be kellett zenni magor. Nem volt itt dirt. Ja, de ott volt. Hallod? Ez dirt. Egy kicsit meg. A szív vagy... Oké, nem tudom magor mi lesz akkor, ha itt már a vérszomjas szörnyekkel találkozol, de... Sértett beesne a fejemre egy... valami vérszomjas pióca, és a szív vagy találkozol. Hogy megint jönne az a parafüttyög is. Ja, hát akkor inkább újra visszazárom magamat. És beszpónol hozzád a szörny. Nem szpónolhat. Nem baj. Úgy jó nem merek arra elásni, erre se, akkor ásom erre. De hogy túlélnéd, és itt számolnánk a órákat tapogatni, felkorcolsz a falra. GG magam előtt. Mennyit sebesz az a párd? Milyen van? Az ott. Jó, oké. 7-es. Jó, nice. Nagyon lassan töltődik föl. Kifagyunk? Hát úgy játszik, hogy kifagyott a game. Kifagy a game? Nem, működik. Támadás 9-et, és támadási sebzés 0,5. Mi ez a pióca? Ezt mondja? Corpse Magot. Ez a daras, nem darasok, hanem amit kinyíltunk, mik azok, amik szívják a véredet. Szonya! Mi az? Sárdok újra töltve. Oké. Elvileg, aki ezt tudja, aki jól tud angolul, az légy szíves fordítsa le. Sárdok újra töltve. Azt most nem tudom lefordítani, de azért tudok én is valamennyire angolul. De a újra töltés az mi? Nem tudom, az... Olyan. Nem tudom, mi maga a újra töltés szó, de hogy mit töltött újra? Elfelejtettem majd. Megint kifagyunk. Na jó, hát mi itt fagyogat a gép. egy elég idős géppel játszunk. Igen. Vagyis... Ez 20 éves gép. Szóval látjátok, itt a üzemeltetője, itt néz ki a gép, itt ilyen hangszóró kellene az hozzá. Ott mi az? Ha itt alul is van, akkor ez valami bánya szerintem. Ez... Oké. Tudod, és így hátra néz, és valami jön. El a szíved. Hát eddig ez nyugis miningolás. Egy kicsit nyugis jön. Na addig. Jó, akkor jobb. Meg van csinálva az, hogy visszhangzik a dolgok. Tudod, miért visszhangzik? Mert ez egy horror mód. Nem. Mert elvileg akkor lyuk van körülöttünk. Elvileg. Ez komoly. Elvileg. Mint... Kifagyott a game, bolyom. Kifagyott a game, meg egy kis szagnyögi. Jó. Szerintem valami atomdurva dologra készült, akkor ez a game, hogyha ennyire akad. Ja, tudod, és így felettünk ilyen topszútásnyi zombi van. Vagy valami idegbeteg állat. Idegbeteg állat. Szépek fogalmazások. Idegbeteg állat. Tudod, hogy oda jön a felett, az oda játékos, és egy idegbeteg állaton vélettem. Egy idegbeteg. Mindegy. Kicsit megijedtem, csak visszadobott azért. Nézz hátra, azért nézz hátra. Nézz hátra. Mi csak csillezünk. Hát szerintem elindulok ebbe az irányba, mert így csak csillezünk. Nézd föl magul, szerintem már letert a Brat Moon. Nézd föl. Mindjárt csak egy kicsit ástálódok. Vett magor.
Maximum meghalsz. Akkor úgy kezdődik, Magor kifagyott. Szépen jól. GG! Mi az a? Nem mindegy. Hát egy... Itt. Én most így eljöttem csak a géptől. Csak így azt mondom, mert kisebb szívval jött rám. Ettől a hangtól. Nem tudom, hogy a nézők hallották, de azért leutánzom valami... Mint hogyha valami elefánti széna. Nézz hátra magad. Mert... És senki nincs biztos alattam van valami. Amúgy én már így szívfajozok. Alattam van az idegbetek. Jó. Tudod, és arról, hogy így csúfoljuk, és így erővel is. Idegbetek. Még egy kifagyás nagyon szár. Na, és szerintem ennek a résznek hamarosan vége kaja. Én magam nagyon reszketek. Szerintem már jobban félek, mint te. Én még nem félek. Lehet mondani. Na, és emlékezzetek srácok vissza az első részre. Hát igen, hogy mennyire megijedtem attól a vérszomjas disznótól. Az elkezdett kokálni, és átváltozott egy vérszomjas disznó. Hallottátok ezt? Nagyon félek, Magor. Hát ez biztos nem az idegben. Ez biztos az idegben. Magor, de viccelődtem, építs be a mögötted lévő járatokat, jó? Építs be! Építs be, építs! Gyorsan! Ez a gáz! Attól kaptam szívrohamot, hogy elkezdtem ezt mondani, hogy gáz, és akkor követett a szívrohamot kaptam. Jó, akkor megy föl. Menjek fel és oda. Magor, szerintem 7 perc alatt, meg a előző videóban nem tudom, meddig voltál. De megijedtem. Szerintem már letert a Essen valami fel a fejedre. Logikusabb lenne elvinni ezt a barkácsot. Barkács a crafting table! Tudod, és így nem jutsz ki időbe a baromba, és megvan. Úgy hívták, hogy Magor. Viszlát. Oké. Hát ez most nagyon Nem sötét. tudok lerakni fákját. Úristen. Várj, Magor, segítek, Magor. Segítek. Na, akkor, de miért nem tudtam lerakni? De itt én biztos jobban érzem magamat. Figyelj, én itt elkezdek felásni. Oké, ásni feláshat. Lőkusabb lett volna a videó előtt elmennem mosdóba. Ja. Na, várjatok srácok, én mindjárt vissza fogok jönni, megvárom, hogy a Gergő itt felásson nekünk. Csodálatos. Jó mélyre ledögtél. És aki szeretné még, hogy legyen ilyen rész, az iratkozzatok fel, mert nagyon őrült dolgot tervezek, amit még nem fogok elmondani. Mi? Még nekem sem mondtál, milyen őrült El fogom mondani majd neked. Mi az? Videó után elmondom, hogy a nézők meg tudják meg. Jó. Na, majd egy hatalmas videó lesz a csatornán. Nem Dört. Nem hatalmas Készen videó lesz, állni azt mondom, hogy nem hatalmas videó lesz a csatornán, hanem valami új. Tudom, hogy ha jól tudom, Csúszi is csinált már ilyet, de nem ezt áll. Mi volt ez? Jaj, várja. Állj fel. Mi volt ez? Mindjárt Mi volt ez? Várjál. A tével megnyitod a csetet. Tével. Nyisd meg a...
Na, köszönöm. You feel like somebody is crushing you. Elnézést, hogy nem tudom újra lefordítani. Légy szíves, aki jól you, azt tudom. Feel like. Like az nice. Vagyis, jelent. akkor... A you az a téged jelent. 2 you is van. Akkor te... Most nem tudok mindent Akkor szerintem valami olyan lehet, hogy te ügyes vagy, te meghalsz. Nincs benne, hogy dead. Nincs benne, hogy rip vagy dead. Jó, nem tudok angolul. Nincs benne, hogy rip Jó, vagy dead. ásd ki még egy blokkot, ásd ki azt a blokkot. Megint. Mi volt ez? Azért voltam. Ki ásta? És felszínen biztos valami horror van. Na, Gergő, te addig vedd ezt a kis képet. Ajaj, de én... Akkor srácok, ennyit fogtok járni most egy időre. Okay. Nem fog ugolni valami, nem tudom, hogy látjátok-e, de itt maga kiásunk egy csodás blokkot, és este van. És én félek be... Nem tudom elrontani, hogy most kiásom, építsek föl, és meneküljek kint, vagy inkább építsem vissza, és várjunk ideig, de mivel horror volt, ezért félek kimenni, de nem akarom, hogy unatkozzatok. Inkább megvárom magam. Egy blokk, mi... Oda nyomtam a szívemhez, és úgy dobogott egy pillanatra. Kb. Ilyen ütemben, hogy tu. Na, de... Hát akkor... Madon! Nem jön. Túl nehéz ez oda. Jó. Betemettem. Magul betemettem magunkat, Mert féltem. Megijedtél. Igen, megijedtem, és kifagyasztottam most a kímet. Szerintem, hát akkor nem biztos, hogy lesz már még egy fagyas. Nem jó, biztos, Magor. hogy lesz nem akarok visszaásni, mert egy idegbeteg állatot is találtunk. Oké, Magor. Ássunk ki. Csináljuk, vagy fog meg. Ássunk ki, oké. Kiássuk. Sorry. Megpróbálok akkor. Jaj, sorry. Várjál, feeling célt. Gergő elérte a feeling, watchader feeling. Az, hogy szerintem most értük el azt a célt, amiről beszéltem nektek. Kattanás. Szóval most értem erre azt a célt, hogy úgy érzük, hogy figyelnek minket. Hát, Igen. Vagy a szobában biztos úgy érzem, hogy figyelnek minket. Biztos Hát úgy igen, érzem. most értük el logikusan meg. Mentről jön szerintem. Ez valami biztos. A füttyögés. Hát veszem Magor, köszönöm. Miért? Mert ilyet a füttyögés. Füttyögés, furcsa hangok, én nem bírom tovább. Ezek lépések. Magor ezt csinálja, itt le van állítva a gép. Lépések voltak. Igen, ezek határozott lépések. Lépések vagy ásáson? Lépések, várjál, nem. Lépések, fütyülések, és ilyen fémen futó hangok. Egy kicsit lehetett látni a kamerán, hogy elsötétült, lehet, hogy ti nem láttátok, de én igen. Én nem láttam. Nagyon picit sötétült el. Nem annyira, mint hogyha egy Vardesz volt le volna. Egy picit. Jó, hát maga Te nézel. nem lehet. Te nézel. Hallottátok ezt a zenét? Magor, én nem esett bántódásunk. Hát de mi van, hogyha valami idegbeteg állat, a sorozat folytatódik? Magor, figyelj, Úgyhogy- szólok, hogy mikor nyomta le ezt a gombot, jó? Az képet. Ezt. Nem! Jó. Szólok, mikor nyomta le, jó?
szóljon, mikor nyomjam le és föl. Oké? Nyomd le. Szólok majd mikor. De mi van, hogyha valami... Csukd be a szemedet. Csukd be a szemedet, és csak szólok, hogy mikor jó. Valami itt van. Valami srácok nagyon itt van, és valami nagyon üvöltözik. Olyan maga, hogy felcsokolom, nem baj. Maga, itt valami nagyon üvöltözik a képünkbe. De nem történik semmi. De itt valami úgy üvölt a képünkbe. Nem lehet, hogy fentről jön, hogy valami... Biztosan. Igen, most pedig villám, vihar van, és valószínűleg villámcsapásokkor jelen meg hírok rám, vagy ilyenkor szokott. Szerintem akkor elment valami szörny, menj ki. Te mész ki. Te mész ki, én úgy megijedtem. Én nem fogok kimenni. Na, hogyha láttátok a kígyós részt, remélem elhiszitek nekem, hogy ez egy kígyó volt, és oda kapott, legalább nem lett bajom. Vagyis aki behájkolt, azt köszönöm szépen, és az csak egy díj erre. Vagy köszönet. Na, nézzük. Kiások. Ás ki. Hány blokkot ástál be? Várjál, akkor mondom a statisztikákat. Ássak ki én. Igen, egy szíves. Kint vagyunk, srácok. Itt vagyunk, kint. Ez valami Herobrine. Leesel, bro. Nem akarok még egyszer megránni. Mi vagy te? Menj innen! Szóval mi is csontváz? Istenem, mit nyomtam? Kifagyott a kép! Kell nyomni az. Yes. Na, the moon flower. What the kaptunk egy effektet. Úristen. Valami hacker effekt. Jó, újraéledünk. Mindjárt meghallom. Itt vagyunk ebben az erdőben. Honnan kezdtük? Igen, innét kezdtük az első részben. Első harmadik részben. Meg is volt. Hát de úristen, hát legalább nem az elsőben. Az elsőben legalább meg se haltunk, csak halálkozeli élményünk volt. Jó. Nagyon fagy a game. Nagyon fagy. Biztos a megabájtok. Jó, de nem tudom, mi volt az a tüpörgő, de... Nem fogyunk le legalább.